Dobjad majd én! Dobjad ide föl! Vigyázz! Dobjad! Istenem, hogy Várj, ne gyere még le! Istenem! Dobd már fel az útra, bocs meg! Mit akarod? Na ennyi! Várj, akkor lejövök érte, adjad! Ne dob! Add majd a kezembe, bocs meg! Na. Na megyek! Ezzel lecsúszom! Ez esni fog. Nem baj. Még nem veszed mi? De. A gyerekek! Na! Várj, én lemegyek! Várjál, innen! Na! Na! Na gyerünk, üljél rá! Üljél rá! Snowboardot! Na gyerünk! Gyerünk, kurva gyár! Ekkora értű van meg! Utasd meg! Jó vagyok! Járja, hogy meg. Jó! Levi!